reggel. Reklámoztál pálinkát? A Tomi volt olyan kedves, és 3 Én már nem haragszok senkire se. Medve 10 kilométerre megérzi. Akik ittak, azok többet nem kapnak. Ti úgy mentetek elő, részesen vettetek, hogy ketten estek el egymást. Lajos, letört a tükör, hogy mi volt? Nem láttál hátrafele? Mi volt velem? Ha ketten estek. Nem láttál hátra, hogy eltűntek? Fölverjük a sátrat. Erősen komplikál. A varázspálcás kis. Nem mondtad, hogy dobálni is akarod. Még vegyél. És ilyen szúró érzések voltak. És akkor mikor tette be a doki, akkor azt mondta, nem most. nagyon jó. És mikor tette be, Azért kinyitotta hoztam. szét. Köszönöm. Na, volt egy ilyen... Papi. Az az érzés. Már nem haragszok senkire se. Nem? Nem. Minden. Jó. Tűzünk van. De ekkora mázning legyen vannak, hogy a fa itt legyen, meg kell gyújtani. Te tudod, mit jelent? Hogy nem jár senki, apám. Ez azt jelenti. Igen. Figyeled, hogy tehát jövünk Romániából, elmész motorra, azon nézek rád, mint a szarra, érted? Itt örvendenek. Tehát azt jelenti, hogy itt nem járnak. Sátorban vagyok, zuhog az eső. Előveszem a medveölőtört, mert medve veszélyes helyen vagyunk. Csomó hülye pirulát megetetik, ki tudja mi van benne. Kávé. Latte macchiato. Mi az? Virágcserék? Vagy mi? Bagoly köpet. Latte macchiato. Kehányás. Ne vegyél, Lajos. Meg úgy észrevettem. Tessék, állom. 2 kamerával.
Na. Az ilyen lesz lefelé? Még van 3 kilométer, de nem gondoltam, hogy itt el lesz így baszva. Várjatok az esetről videót egy picit. Lufi Ne elpukkol. forduljon fel az olaj. Azt kéne. Na. Hogy? Szarang az út. Hát kicsit elfuradott a vége. Mennyire durva tovább? Hát ki tudja. Mi a baj? Visszamenni nem lehet ezen már. Nem lehet, tovább kell menjünk. Hát ezért van még 3 kilométernyi. 2-9. Hát akkor csak kibírjuk. Kibírjuk, szerintem már lefele megy. Felfele ez nem. Lefelé könnyű menni rajta. Lefelé könnyebb rajta menni. Felfele Igen. nem lehet. Felfele ezzel nem lehet. Főleg én ezzel a stick gumival. Te nem élvezted? Te nem élvezted? Hát, mondjuk úgy ilyen komfortzónán kívül van már. Erős. Én kicserélem most. Nem akkor átszólt, bazd meg. Bele kell fogyni. Ha nem hallottad, akkor átszólt. Nem. Nem láttad, hogy mekkora átizet? Te láttad, nem? Füstöltem. Füstölni? Hogy eldurrad? Hogy? Attól dőlti el, hogy Nem, eldobott és Kirántotta a mozdogon. kirántta a madzagot. Szent. Ma itt nem fog leérni a lábam, baszki. Ha jobbra le kell tegyem, akkor lesz a baj. Gyere mellettem, hogy hallok. De jobbról tartok, ha elgőlök jobbra? Mit látod? Köszi!
őszinte mosolyok. Igen, nézd meg. Jó, tűzik pomfrit. Igen. Ja, Zoli. Rotkónak a... Frotkónak, akríl, igen. Fogtechnikus mondta, azt mondja, hogy ég, azon jutottuk a flekkenhez, azért. Ne lekétek annyira be. Meg se kell ragni, mi? Ezt a helyet véletlenül találtuk. Nem itt sátoroztunk előző 2 évben, hanem máshol, de ott teljesen fő volt ázva a talaj. Ide kellett jönnünk, és ilyeneket lehet itt találni, hogy szétnéz az ember a sátrak környékén. Mélyszégető. Meg a tanyája volt ez valamikor, de hát itt össze van hordva a fa, de ezt már nem tüzelték el. Benzinkúttól idáig szakadó esőbe jöttünk. Most annyi idő volt, hogy fölvertük a sátrakat, de hogy fölnézek az égre, itt egész este és éjszaka eső várható. Most meggyújtjuk a távoltüzet, hogy meddig fog égni, azt nem lehet tudni. Miket lehet találni? Terület, Slugovica. Tehát ösztönző jobban csinálja, csak lusta, de nem akar menni. Tehát ő meg kell futamodni a tényleg. De se hallottak biztos, hogy kicsikével még nehéz beadni, mert az mondhatsz neki valamit, amit kell csinálni. Egy kicsike, nem olyan kicsike, van is már 5 éve. Hol a túravezető, Marci? Jelen! Gábor, hol vagy? Jelen! Geri, hol vagy? Jelen! Huba, hol vagy? Jelen! Másik Gábor, hol vagy? Jelen! Zoli? Jelen. Zoli? Másik Zoli? Jelen. Lajos, hol vagy? Jelen! Ennyi. Gyertek ide! A legkisebb hátul. Gyere már ide, Marci! Az egyetlen Gyere már ide, volt képbe! két kicsi hátul. Nem egész. Na, most már mindegy. Mindenki jelen. Beleférünk. Itt vagyunk. A szakszerű tűzrakás és mágia. Így néz ki. Ki ennek a tűznek a felelőse? Huba, gyere ide!
Ezt te raktad a tüzet? Gyere ide, magyarázd el, hogy kell tüzet rakni. Én jutottam meg, te! Marci volt, aki meggyújtotta. Akkor te is gyere ide, magyarázd el, hogy kell tüzet gyújtani. Szakmai tanácsod, hogy meg kell Gyere te is ide. Mondjátok el, hogy kell tüzet gyújtani. Szeretik a Natat a protkóját egyszer. Gyere, ide. Tehát magyarázzátok el, hogy kell tüzet gyújtani. Tüzet ő gyújtotta. Igen? Protkóval. Mi az a protkó? Akril. Mi az az akril? Mi az akril? Fogsorra. Fogsornak az alapja. Mert vizes volt a fa. Kivetted a fogsorod? Igen. Jó. Én voltam a szakmai tanácsadó. Tüzet meg kell rakni. És Buba? én voltam a végrehajtó mindig. Te megraktad. Jó. De jó meleg. Itt látszik, hogy szakszerű a tűzrakás.